Ah, na, sziasztok srácok, itt vagyok a Godzilla Dominations-nek a harmadik részében, vagy másodikban? Nem tudom, volt egy nagy delay. Szabálytalan ezt a játékot egy ideig. I guess ideje, hogy bár kiszállom meg annal, meg a Godzilla-val, azt még nem csináltam meg. King Ghidorah-val, meg Rodennel, meg Godzilla-val nem csináltam meg. Ugyebár itt van egy támadások R plusz AB, meg sima AB. Szóval egész ideig Godzilla-val, King of the Monsters-szel játszani. Ugyebár ők itt nem tudná a történetet, valamilyen meteor beütötte a földbe, tényleg egy csomó embert, ilyen cuccokat hozott, ilyen szarokat, de Godzilla azon áll, hogy megmentse a világot. A kezdésnek egy. Hát ez egy klasszikus. Godzilla vs. meg a Godzilla. Ez valaki szálló lesz. Nem mondjak. Nem tudom, mit csinálnak Godzilla-nak a képességei, szóval készen kell állnom minden egyes szorra. A nyárat. És rúgni is tudok, ahogy látom. Nem tudom, hogy mit tudok csinálni. Úgyhogy ez max HP. Értem. De legerősebb move-om, ez kibaszott max HP-t ad nekem. Gyere ide. I guess meg le akarom okádni amúgy őt. Az a legrosszabb, hogy speedre nem a legjobb Godzilla. Nem tudom benyomni. Hoppa! Déjà vu. Aktiváld a ability-t. Nem akarja beaktiválni. Nagyon jó lószalsat csinált. Még egyszer. Mondom, lószalsat csinál ennek a Godzilla-nak a ereje. Mi a franc? Hát ez sem csinál sokat. Na, felkelsz, kapod. Nagyon szép. Nagyon jó. Ez hát egy. Nem mondja, Godzilla-nak adok egy 10/6-ot. Jaj. Oké? Sorry, 10/6. Mosrával az elérem a 10/6-ot. Még 10/8-ot. Megalonnal, hát itt nem mondjak, eléggé rossz volt vele küzdeni. King Ghidorah egyik legerősebb szörny. Egyszer bírt a Rodent is. Aztán még Mothrat is elintézni a magába a filmbe, első filmekbe. És ebben a játékban egyik legszarabb karakter, mit nem mondja. Amint lószart se tud. Gyenge is. És itt van egy jó Godzilla-val, küzdök én itt. Leokádjam ezt a rohadt Rodent, ami közel semmi se csinál. Másrészt meg... Ja, kb. Lószat tudok csinálni. Azért mondtam, hogy szerintem Mechagodzilla-t nem csináltam meg, azt hiszem ezen a csatornán, de már felejtettem.
Ja, és igen, ez a fink támadás, vagy leokádó támadás, inkább így szoktam hívni. Egyszer az a legrosszabb, hogy egyszer nem tudom lenyomni ezeket. Mi a francot csináltam én? Nem tudom, hogy mennyi HP-t vettem le, nem is néztem oda HP-ra szerintem. Speed. Oké, I guess túléltem, szóval. Igen, Godzilla az a karakter, ami erősen bír ütni, de nem annyira gyorsan tud. Motrának is ez volt egyik gondja, hogy erős volt, de lassan nem. Ellenkezője volt Motrának. Motrának az volt a baja, hogy gyenge volt, de gyorsan bírt ütni. És I guess ezzel akarták kisvelőzni Megalon. Egyik legerősebb ütő volt. És még mindig a mai napig tisztán Megalont, hogy földre lemegy azt. Csak úgy random, hogy kijön. Úgyhogy le se szólta, hogy mi történik. Az felbírnyásan kb. Mindegyes karakter. Godzilla-val akkor lesz baj, amikor 3v1 lesz. Ami egyelőre nem nagy dolognak tűnik, de eléggé nehéz lesz. A Megalon vs Godzilla. Na ez is egy nehéz matchup lesz, mert animéban simán elbírta intézni, ugyebár nem animéban, hanem sorozatban simán elintéztek Godzilla Megalont, de ez egy kibaszott videójáték. Együttésével majdnem levitte egész HP-mat. Majd több HP-mat levitte, mint én őt. Saját dolgába majdnem beledobtam. Másrészt nem akarok abba menni. Nagyon szép. Hát ez nem sikerült, kisacsi. Abban még már nem akarok belemenni. De ahogy elbírom képzelni, simán sikerülni fog. Ajaj. Nézz vissza. Ajaj. Másrészt meg ez a bajom, hogy egyetlen egy támadásával könnyen lebírik ázni. Alig bírt, leesésben most meg fogom számolni azt a során ide lerakom a kurva alsó sarokba, hogy mennyit cseszett rám ez a Megalon, és mennyi HP-mat levitte. Szóval ez egy bajos lesz, nagyon bajos karakter lesz. Mert még a izével volt bajom, a King Ghidorah-val, hogy 10 perc alatt, vagy 12 perc alatt bírtam eljutni a legvégére. Majdnem ide. Mint ez az első sor legvégére. Itt be egy 9 perc alatt. Nem tudom, hogy most melyikkel tartom a rekordot. Hány perc alatt bírtam oda eljutni. Azt tudom, hogy Megalonnak és a izének a... Igen, a Megalonnak meg Mofrának a... volt egyik legkönnyebbje. A legkönnyebb szituációja, hogy gyorsan ütnek. Na, és ez is egy problémám. Te tudom, hogy ki van velem és ki nem. Na, kivel vagyok? Oké, meg van jegyezve. Gengáppolnak ellenem, hát mit csináljak? Lefingik már megint.
per leokád, hát én mindig úgy szoktam hívni. De most mi a franc problémám van? Földre szolga. Igen, a Kingirorával is ez volt egyetlen egy jó move-om, hogy ezt szokta csinálni, hogy felugrasz, azt... Ja. Ennyi. Egy állas. Rodent meg mindjárt intézi a rohadt meg a Godzilla. Eltaláltam volna őket, beszartam volna. Wow. Okay, I guess. Ez viszonylag jó volt. Na, és most jön első 1-3 ellen, azt hiszem. Na, ez lesz a nehéz. Van egy fingó szerkezetünk, akkor lenne a legrosszabb, hogyha Rodan és Moffát kikapnám. Az lenne a legrosszabb. Aha, na ez már szívás lesz. Egyetlen egy rohadt ütése bírtam bevinni eddig még nekik. Aha, problémák okoz. Newton, we have a problem. Yeah, we have a big problem. Ja, egy rohadt nagy problémám van. Szar Godzilla. Szegény Rodan nem tudom, hogyan jött ide, de most ő kapja most tőlem a legtöbbet. Áldással. És most már elkezdtem amúgy egy kicsit örülni, hogy mindjárt egyiket leszedem. Azt az, aki mindjárt leszedek, azt saját magam lesz. Mindjárt. Oszorat. Miért tryhardolok? Most komolyan, miért oszorol? Szerintem meghalgott egy kicsit megsértődött, hogy lerúgtam majdnem 3-szor. Ja, szerintem az volt a baja. De ott legvége szerint komolyan letryhardoltam őket. Mindegy, most full tryhardot fogom nyomni. Godzilla, még mindig kedvenc volt, Godzilla T-Mark. Most az ütésem erősebb, mint egy meteorgec. Most jobban teljesítek, mint előző körben, azt már biztos. Gyorsan, fogd meg! Nem tudom, hogy itt sarokban mit csinálnak, de nyugodtan. Nem izgulok. Azt a rohadt he. Akkor... Nem. Azkabali bomba, ajaj. Azt jel, Rodan. Miért vagy kint egyedül? Komolyan, ez a legjobb dolog az egész játékban. Azt a rohadt... Ja, fasz. Ja, front, komolyan lefingolok meg minden most már. Ez se szarják. Aha, ez szó szerint kéz a kézzel nem volt. Na, nem már. Amint azaz lefognak spawn-camper. Leszpawn-campeltek, komolyan mondom. Azt mondták, hogy halljátok. Szarjátok már, de eddig még ő vezetett. Na most spawn-campeljük már. Szerintem is az lett volna a legjobb döntés, hogyha
Most leggyengébb a csapatjuk. Honnan veszem ezt? Benne van neki Kingiróra. Arról tanya. Oké, visszaszívom. Ja, technikai problémák akkor adódtak. Kicsikét. Ne csaljatok. Szégyen a futás, de hasznos. Néhányszor. Ugye ezt mondta Megalon. Utána eltűnt. Vissza a sarokba. Szó szerint azt mondták, hogy szégyenfutásra hasznos. Ajjaj. Nem, most nem fogom hagyni, hogy spankempeljenek minket. Hát, ugye, szarra beüríti, amit használt most Kingidóra. Most szó szerint most lebírom mert nem bírtam lesz spankempelni őket, de... Nem fogok addigra felébredni, idióta. Én jövök. Erre volt egyik ability, azt hiszem a Mechagodzilla... Ja igen, a Mechagodzilla-nak volt, hogy felugrasz, azt így szó szerint spinálsz. Szó szerint átváltasz a Blade-é, az volt egyik taktikám. Egyszer, amikor nem, meg a Godzilla-val harcoltam. Nem tudom, hogy ez felvételen kívül volt, vagy nem tudom soha. Azaz. Ez volt egy igazi tryhard. Hú, oké, extra level. Oké, millió pontokat bírok szerezni, hogyha akarok. Hoppá, hát az... Vagy így, ha egyikre átugrod, a másikat lesz mellett. Vagy jó időzítéssel kinyírod. Na, vagy így is lehet gondolkozni. Persze. Ja, franc. Szó szerint csak egy ugrás kellett. Oké, sok extra pontot szereztem. Nekem ez tökéletes. Battle Results. Milyen ikonikus első player, második player, harmadik player, meg negyedik player, az se saját magam játszok. De nem akartam total score-t. Na és egy V2 jön most. Nem egy 1v1. Ez egy 1v1v1. Majd mindenki ellen. Nem tudom, hogy mennyit mondtam. Szóval. Na gyere ide. Fosos. Gyere ide. Morsa mindjárt már kezd. Gyere ne. De már csak majd lehet hallani, hogy mi történt most. És mi fog történni? Na a macskám felugrott a ágyamra. És közben veszek. Nagyon jó. Nem baj, mocska erő. Ez már mi? Szó szerint lelassított. Az volt a power up. Saját fingjába fulladjon meg. Még visszamertél verni? Anyád picsáját.
Hát gyere ide. Hát ez is egy taktika, mit nem mondjak. Szarafutás taktika, ez hasznos. Ezt használtam most moly. Úszó bossra. Nem baj. Én mindig velem van az erő. 1v1 mint 4-es. Mindenki jelen. Csak szarul számoltam meg, hogy hányszor mondtam, hogy 1v1. Szóval, ja. Utolsó előtti harc. Most szó szerint Bud Spencernek érzem most magamat. Ez szó szerint Bud Spencerből lett véve ez a gyár, kibaszottul. Seg. Rodent öljük már meg, mindenki gangápoljunk már Roden ellen. Miért én nekem van a legkevesebb HP-m? Kérdés. Ember, kibentettem a rohadt szűrődet. Ez a max, hogy köszönetet mondasz. De gyere ide, hogy vágjam hozzád Rodent. Szóval miért én nekem van a legkevesebb HP-m? Bocsánat, már nem. Most már egyenlő a harc. Szó szerint egyenlő a harc. Na végre. Köszönöm 22 perc alatt jutottam a fináléig. Oké, ez eddig rekord. Szerintem. Csak azért, mert 2 szinten tryhardoltam. Mostában meg szó szerint nem lehet tryhardolni. Már nehezen lehet. Az is biztos. De egy final harc. Meg a King Ghidorah ellen. No, hajrá. Ez nehéz lesz. Make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. More than power, never, ever, after work is over. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes
Easy. De nézzétek a HP-mat, az max, nem szabad nézni a HP-m. Oké, nem szabad nézni a HP-m. Easy, first try. Ez tényleg first try volt, azt a rohadt. Egyik legnehezebb. De Godzilla felbírta venni. Harcot Mothra ellen, meg olyan hely ellen is. Ez nagyon egy becsület. És gratulálok Godzillának, hogy 10/6-ról felgrindolta a Rastomat 10/8-ra. Annyi jó nem volt, hogy adjak neki egy 10/10-et. Szerintem van annál jobb is. Ja, ez nagyon jó volt. Jó fel lehet gyorsítani, ugyebár ők csináltak a játékot. Élveztem a játékot, nagyon jó volt. I guess csak egyelőre Megalon bírta megverni a utolsó tírt. Akkor srácok, tényleg ennyi esett volna a videó. Remélem, hogy tetszett. Na, sziasztok!